Mielőtt még nekiállnék a következő nagy felújításoknak, egy kicsit még mindig a GPZ-vel kell foglalkozni. Elővettem a kavát a téli pihenőből, és hát ugye átnézem, mielőtt ugye elkezdem használni nyilván, és megnéztem az olajszintet is, hogy esetleg kell-e után tölteni valamennyit. Én úgy emlékszem, hogy úgy tettem el, hogy így nagyjából szinten volt, ami azt jelenti, hogy ennek a kis kémlelő ablaknak kb. Így a feléig kell állnia az olajnak, hogyha függőlegesen áll a motor, és azt vettem észre, hogy több benne az olaj, mint volt. De úgy több, hogy én már leszívtam belőle fél liter fecskendővel. Itt van, ami benne volt, úgyhogy ki kell találni, hogy itt mi történt. Két dolog lehetséges. Az egyik, hogy termeli az olajat a kava. Itt csak le kell szívnom belőle a felesleget, eladom, és gazdag vagyok. A másik, hogy valami baj van, és valami belekerült az olajba. Most ugye ebben a motorban két folyadék van összesen, az egyik az olaj, a másik meg a benzin, ami pont az olaj fölött van. Ez erős a gyanú, hogy esetleg a benzin belefolyik az olajba. Na de hogyan? Hogy tud belefolyni a benzin az olajba? Na nézzük ezt meg. Azért is van ez a gyanúm, mert ez az olaj egy kicsit benzinszagú és elég híg. Tehát ez most itt elég hideg van, ilyen nem tudom, 10 fok van idekén, és a 1040-es olaj az nem ilyen 10 fokosan. Ez meg ilyen. Úgyhogy nem is kéne használni a motort, mert nem jó neki. Eleve az volt a terv, hogy egy néhány száz kilométert megyek vele és kap egy új olajat, ugyanis ugye hát szét volt szedve, ha láttad a videókat, láttad, hogy mennyire szét volt bontva, össze lett rakva, stb. És úgy gondoltam, hogy egy rövid használat után kap egy új olajat, meg egy olajszűrőt, és ennek akkor most jött el az ideje, mert ezzel nem lehet menni. És ki kell találnom, hogy mi a baja, hogy került bele a benzin az olajba, ugye? Hamar világossá vált, hogy a bűnös nem lehet más, mint a benzincsap. Ugyanis az van, hogyha a benzincsap nem zár, akkor a folyadék oszlop nyomása ugye folyamatosan terheli a tűzszelepeket, amit az úszó próbál elzárni, de ugye át fog diffundálni mellette a benzin, és folyamatosan nyomás alatt tartva fel fog jönni a benzin a szint fölé, tehát ezért van minden ejtőtankos járművön, legyen az autó vagy motor, mindegyiken van benzincsap. És ezen nincs túlfolyó, nincs hova mennie, az egyetlen hely, ahol ez a plusz benzin távozhat, az a henger. Tehát belefolyik a benzin a hengerbe, és lett a dugattyúgyűrűnk mellett szépen lefolyik a forgattyúsházba, és felhígítja az olajat. Tehát ez ideig tök egyszerű, de ez hogy történhet meg? Az a helyzet, hogy ezeket a benzincsapokat nem lehet elzárni. Tehát nincsen egy zárva állás ezeken a benzincsapokon, van a tartalék, van a nyitva, meg van egy olyan állás, amit mindjárt elmagyarázok, hogy mi is. Tehát ugye nem lehet elzárni ezt a benzincsapot, alapból ez mindig zárva van. És akkor nyílik meg, hogyha a motorból vákumot kap. Tehát van egy ilyen cső itt a hátulján, ami a szívócsővel össze van kötve, és hogyha jár a motor, vagy csak indítózom, és a motor levegőt szív, akkor az a vákum megnyitja a benzincsapot, és a benzin elkezd folyni lefelé. Hogy ne kell sokat forgatni, hogyha esetleg nincs benzin az úszóházakban, van egy olyan állás, ami folyamatosan nyitva tartja vákum nélkül is. Tehát ez az állás, amiben mindig nyitva van a benzincsap, ebben a kettőben pedig csak akkor van nyitva, hogyha hátulról vákumot kap. Tehát a motor megszívja ezt a benzincsapot. Most tavaly már, mikor csináltam, én észrevettem, hogy ez a benzincsap nem zár teljesen jól, és 2 használt benzincsapból építettem össze, a jobb elemeket felhasználva, meg kapott tömítésszettet, meg minden egyebet felújítottam, de mikor levettem a tankot és így félretettem, el kell döntenem az oldalára, mert hogyha így vízszintesen volt, akkor a csapból így szivárgott szép lassan a benzin, amit nem gondoltam, hogy nagy gond lesz, de mivel néhány hónapot állt, anélkül, hogy használtam volna, néhány hónap alatt tetemes mennyiségű benzin leszivárgott, annyira, hogy felhígította az olajat. Tehát 2 dolgot kell most csinálnom, kell egy új olaj bele, hogy használni tudjam, és kell egy új benzincsap.
az olajat leengedni nem egy nagy meló. Van egy leengedő csavar itt. Ugye? Mindjárt elkezd folyni. Íme itt van, igaziból szokás felmelegíteni egy picit előtte, hogy hígabb legyen az olaj, jobban folyjon, könnyebben kifoljon, de ez elég híg anélkül is, úgyhogy még nem szeretném így járatni benzines olajjal, úgyhogy csak simán leengedem. Fontos, hogy kapjon egy új tömítést ide, ez szerintem ide pont megfelel. Igen, így. Olajszűrőt betenni sem egy atomfizika, ezt kell leszedni. Itt majd megint folyni fog az olaj ezen a nyíláson is, úgyhogy fel kell készülnöm rá. Hoppá! És ez innentől így egybe kijön. Így. És akkor meg lehet nézni, hogy van-e benne fémszilánk, vagy egyéb olyan szennyeződés, ami aggodalomra adhatna okot, de ebben nem találok ilyet. Egyelőre majd át kell nézni jobban, hagyom kifolyni. Na, tudom folytatni végre, mert elment a szomszéd. Az van, hogy valahányszor kijövök ide bütykölni, vagy akármit csinálni, akkor emberek ide jönnek beszélgetni. És akkor előadnak sztorikat, meg minden, ezt úgy kell megkérni őket, hogy hagyjanak már békén. Nem dumálni jöttem én, de mindegy, na, tudom folytatni, hol tartottam. Addig legalább kicsöpögött az olaj. Szépen. Na, tudom folytatni végre, szépen addig megtisztítottam ezt a dolgot, és akkor megy fel az új szűrő. Így. Nagyon fontos, hogy bár ez viszonylag új, ugye hát nem sokat ment vele, de hogy kapjon új tömítést ide is. Azt hiszem, hogy ez a megfelelő. Ezt nem tudom megcsinálni egy kézzel, úgyhogy most leteszem. Szépen ugyanúgy, ahogy az autónál, kap egy vékony kis olajozást, aztán mehet vissza. És meghúzni a leengedő csavart. Túl sok tudomány ehhez se kell. Nagyon nem kell megtépni. Ennyi. Jó. És megy bele az új olaj, 10V40, ezt vettem bele, úgyhogy feltöltöm szépen szintig. Na ennyi, ez is megvan, tulajdonképpen kész vagyok, csak össze kell pakolnom. És még egy dolgot meg kell csinálnom, a benzincsapot, ugyanis ez a dolog meg fog ismétlődni, hogyha a benzincsappal nem csinálok valamit. Na most azt én feladom, hogy ezeket a benzincsapokat tovább kókányoljam, úgyhogy kell valahonnan szereznem egy újat. Még a felújítás alatt vettem egy benzincsapot a Zephyrhez, egy kínait, de a Zephyrhez valót, ami majdnem ugyanaz a motor, mint ez, tehát technikailag szinte megegyezik, de az a benzincsap nem ment föl, mert itt olyan kicsi hely van, és az annyira ide van tervezve, tehát mikor ezt így elzárom, vagy illetve megnyitom, akkor nem is lehet 90 fokba, így mutatom, hogy látszódjon, elfordítani, ugyanis neki ütközne a tank alsó szélének, tehát ez ide van tervezve, ez így van kitalálva, hogy ez itt elférjen, ez minden, tehát nem jó ide bármilyen benzincsap. Tehát a Zephyrnek a csapja az túl magas volt, nem fért el itt a
karbinak a tetejétől. Úgyhogy valami más kellett. Hát itt van a GPZ benzincsapja, illetve a váza, mert ugye szét van bontva, és ami nekünk itt izgalmas, az ez a része, ott lehet látni, ott van az a luk. Na hát ez úgy működik, hogy itt van egy ilyen négyszögletes, ezen a felületen egy négyszögletes ilyen gumimembrán, amiből kiáll egy ilyen csap, aminek a végén van egy ógyűrű, és azt egy rugó benyomja ebbe a lukba, és így zárva van. És amikor beindítom a motort, és vákuumot kap itt hátulról, akkor ezt a membránt megszívja egy picit, néhány millimétert kifele mozdul, és kihúzza ezt a kis csapot abból a lukból, és így átjárhatóvá válik az út a benzinnek, tehát megnyílik. Tehát ez így működik, na nekem ez nem zár tökéletesen, nem tudom, hogy miért. Kettőből igaziból egyik se. Nem folyik nagyon, de kicsit szivárok, és az már elég ahhoz, hogy az történjen, ami ugye történt. Hát szerettem volna olcsón megúszni, úgyhogy megvettem azt a Zephyr benzincsapot először, ami a tankra fölment, de aztán a tank nem ment föl a motorra, mert ugye túl nagy, és nem fért el, azt most nem tudom megmutatni, hogy nincs itthon. És nézegettem a kínai webshopokon különböző benzincsapokat, mondom, ami hasonlít, aminek nem lefele jön ki a csöve, olyan kell nekem, és találtam ezt. Ezek viszonylag nem nagy tételek, gondoltam megúszom olcsón, ez jól néz ki, nem lefele jön ki a csöve, tök jó, képen is teljesen jól nézett ki, aztán megjött, és kezembe vettem, és már súlyából éreztem, hogy ez nem lesz nekem jó, mert ha mellé rakom a gyári, tehát lehet látni, hogy hatalmas nagy, és nem csak az, hogy magas, hanem ez még a tankra sem megy fel, mert ez a felület, tehát jóval nagyobb, lehet látni, hogy mennyivel hosszabb ez az ovális felület, és ezt nem lehet felszerelni, úgyhogy ez nem, úgyhogy tovább nézegettem, és találtam egy olyat, ami így szemre egész jól néz ki, hát lefele jön ki, csak annyi hely azért van, és ez pont ugyanúgy néz ki, majdnem, mint a GPZ-nek a saját benzincsapja, és ebből is vettem egyet. Ez se volt egy túl nagy tétel, de amikor megjött, láttam, hogy pontosan ugyanaz a helyzet, hogy ez még nagyobb, mint a másik. A felület, mivel a tankra fölmegy, az pontosan ugyanaz, mint ennek, de pontosan nem ugyanaz, mint ami nekem kell. Úgyhogy ez se lett jó. De nem egy nagy költség, de a világ pénzét el lehet költeni fölösleges, használhatatlan benzincsapokra, úgyhogy most van ez a kettővel, nem tudom mit csináljak, fogalmam nincs, hogy mi legyen velük. Lehet, hogy el kéne adnom, vagy én nem tudom, mit csináljak, tényleg fogalmam nincs, hogy mi legyen velük. És akkor nézegettem használt benzincsapokat, lehet kapni ilyen, nem is tudom, 30-40 fontért láttam már használtat, de aztán az van, hogy használt benzincsapokból nekem is van. 2 is, és egyik se lett jó, úgyhogy a használtat igaziból nem nagyon erőltetném, mert hát most, na értitek, és akkor nincs más, mint kéne venni egy vadonatújat. Hát lehet-e kapni? És lehet igaziból, azon a holland webshopon, ahonnan már rendeltem több alkalommal, ott van benzincsap, vadonatúj, 120 font, illetve 120 euró, és ez elég húzós, azért szerettem volna valamivel olcsóbban megúszni, úgyhogy tovább öngésztem, és találtam egyet, 76 fontért egy vadonatúj dobozból gyári benzincsapot Japánból. Úgyhogy ezt leütöttem, és ez a benzincsap most úton van felém Japánból. Nagyon remélem, hogy néhány napon belül meg is jön, és akkor fölteszem, és akkor ez a kérdés tisztázva van, ez is meg van oldva. A következő hónapok feladatai itt állnak előttem, itt van az egyik, ez már megvan, nem is tudom, 10-valahány éve, egy egész története van neki, amit majd elmesélek, ez meg tegnap este óta lett az enyém, és hát hazajöttem vele, elég messziről, semmi baja nem volt, meg minden, de azért kisebb munkák lesznek majd vele, esztétikai, meg kisebb beállítási dolgok, ezzel sokkal több feladat lesz, úgyhogy nem fog megnyugodni idén nyáron sem.